Ó, basznál telibe. Hát nem kibaszta. Kibaszta? Ó, a faszomat azt. Ó, hogy basznál teherbe a tetves, retkes, zsiráf, cigány, kurva anyját, aki felbassza ide a faszomba ezt a geci biztosító szekrényt. Hát hogy lehet egy ekkora ládába beletenni, bazd meg, egy ekkora... Azt mondd meg nekem, hogy a mókus román kurva anyjába vitte fel ide a faszomba ezt a szart. De innen vitte föl? Vagy honnan hozta le? Tudja a faszom, de szétszophatnám a geci kurva anyját annak is, aki átvette ezt a melót, bazd meg. Mit csinálsz? Mi a fasz csinálsz? Hát meg akarod magad basszatni? A román isten basszol Basz meg. teherbe a román kurva anyádat, ne szórakozzál, neked ugat Sanyi bátyját. Roland, narkós geci, hozzá valamit, bazd meg, hogy rá tudjak állni. Hozzá már valami szart, bazd meg. Mit csinálsz? Geci kurva anyád, menjél már hozzá már valamit. Nézd meg, mi a fasz csinálsz? Hát kiömlik az összes szerszám, ki a kurva anyát fogja összeszedni ebbe a vaksötét? A szőrös talpú yeti román kurva anyád miért nem tudott elkullogni küretre, hogy basznál teherbe anyádat? Hát menjél már onnan, bazd meg, hát nem tudja letenni a narkós fasz, bazd meg. Hát nem látod, hogy útba vagy? Vedd onnan már el a szerszámos ládát, az Isten basszon meg. Szopd ki a gecimet, menjél már innen a faszom, idióta. Fogd meg ezt a lámpát. Fogjad már. Fogjad a lámpát, bazd meg. Na, nézzük, hogy fasza van itt. A drótos tót kurva anyád basznál telibe, bazd meg, aki ezt így összekötött. Ezt a trágya gánymelód. Vigyázz innen! Faszomöccse, adjál csavarhúzót, hogy haladjunk. Adjad már, nyald ki anyádból az alvat, geci, te faszkalat. Az anyád picsáját, te faszomöccse. Bazd meg, ezt a trágya, geci. Zoli, vigyázz, hogy hová nyúlsz, bazd meg, meg ne basszon. Ne gecizz már velem, te is, Sanyikám, ma kezdtem, bazd meg. Faszomat. Kurva anyád, te megbaszott! Látod, Lacikám, ezért nem veszek én fáziskeresőt, mert Zoli bátyád mindig megtalálja. Hogy a kurva úristen verni a faszát bele ebbe az egész geci kócerájba, de megbaszott, leszakad az oldalam. Adjál már egy sört, Roland. Hú, de megbaszott. Neked ugatok, baszadék, adjál már egy sört. Mondom, hogy nagyon megbaszott, bazd meg. Pumpáld, Zolikám, pumpáld. Faszomat, ne gecizz már velem, Sanyikám, tényleg nagyon megbaszott. Még a faszom is elzsibbadt, bazd meg, úgy megbaszott. Te Zoli, melyiket fogtad meg? Pirosat vagy a kéket? Hagyd a gecibe, mindjárt megcsinál, csak nyelek egy korcsot. Nagyon megbaszott, bazd meg. Ne legyél már, geci, adj egy kortyot, bazd meg. Ne, a szemembe világíts, bazd meg. Szíd ki a lukamat, te meg menjél már a kurva anyádra, innen a faszomba, bazd meg, itt. Lófrász. Nézzük már. De mit csinálsz? Basznál, teherbe a kurva anyját, szopnál szét az összes faszomat, aki ide gányolta ezt a szart, bazd Figyelj, meg. Zoli, ne gecizzünk vele. Lekapjuk, aztán bevisszük a műhelybe. Igazad van, kapjuk a geciba, azt tegyük be a faszomba. Ide világíts már, bazd meg! Mivel van ez oda Világíts már oda, fogadva? faszomöccse. Csavarral, hát a kurva anyját basznál telibe, bazd meg, aki fölcsavarozta. Az Isten. Mit csinálsz? Mit csinálsz? Hát mi a kurva anyádat csinálsz? Már seggembe érzem a véreres faszodat. Menj már mögülem, bazd meg! Megbasz a kisgyerek, Sanyikám. Látod, reggel nyugodtan eljöttél otthonról dolgozni, mire hazamész, buzi vagy. Na, ez aztán a kavédelem, bazd meg. Adjad a kalapácsot, faszomöccse, szét ki a lukamat, neked ugatok, basz teherbe a román kurva anyádat, hogy miért nem vágott a falhoz. Adjad már, bazd meg! Nem hiszem el. Vegye a nyakadba. Azt meg a kurva anyádat, ne a segget tartsd ide, fordulj meg és vegyél fel, vigyázz onnan, Sanyikám, le ne esd, mert szétbaszom az agyadat, köcsög gyerek.
Menjél már közelebb az anyád picsáját, hát hogy érjem el? Kurva anyádat, miért nem hoztam? Hiszem el, basz. Mit csinál, Zoli? Az anyád picsáját, hát nem igaz, bazd meg az anyád! Szétbaszod az egészet, bazd meg! Hát mi a kurva anyádat csinálsz? Hát hogy fogom összeszerelni, miért bazd nem meg? baszott szájba? Hát miért nem Hogy lehet szedted ilyen le hülye, szopja bazd meg? a Hát faszomat, szétbaszod a az kurva egészet, anyádat? bazd meg! Ne Hát ordíts kurva velem, Isten bazd meg, faszát! akkor szedd le Menj a már gecibe onnan, ezt a ilyen hülyét, szart, bazd meg! Hát annyi ész maradt neked, kurva bazd meg, mint egy anyádat, marék miért nem lepkének! baszod meg Hát tényleg? ilyen Hát hülyével kell velem ugat? dolgoznom, bazd meg! Az anyád Szétbasztod az picsáját, államat, szedjed, de ne ugassál, Nem bazd! jön le, Na, basszáj, menjél már közelebb, román geci, a Isten kurva! faszát, basszát! Állad ujjam az anyád picsáját! A kurva anyádét dugod oda, bazd meg! Ó, a faszomat Isten kellett faszát! volna a szádba dugni, bazd meg, hogy ne ugass. Persze, mert rajtad szájkosár van, mi? Kurva anyádat, megyünk már le, bazd meg, ott menjünk a gecibe innen messze. Kurva anyád! A kurva anyádat nem igaz, hogy nem jön. Ó, bazd meg a kurva anyád, a kezem, bazd. Mi az anyád picsájáért nem teszel le? A kurva anyádat, bazd te ebbe. Dracula geci! Mindent külön mondjak, Várj meg, szopd a Dracula faszomat. geci! Ne hagyjunk trágya munkát Roland. magunk után, bazd meg! Roland, mi az anyád picsáját csinálsz? Pényorgonázol, mi? Na, az beszélsz, bazd meg, az fogyaték. Roland, jó, kibaszott a geci kurva anyád veled ezzel a néven, Roland. Roland! Tarkós fasz! Akarsz körszakált? Akarsz körszakált? Akkor kap be a faszomat! Vagy basztál, ma buzerás, geci kurva anyád. A gecibe, bazd meg, ezt a Ez is faszkalapot, olyan bazd bazd meg, meg. te, ez olyan bazd meg, mint ez a izé, ez a, mi ez a dezodor. A fasz, golyós.